Every day, help our souls tonight. We are losing this fight. Oh, help our souls tonight. Sziasztok, én Gészerdő vagyok, és itt ül mellettem az egyik csapattársam. Sziasztok, mondjuk most nem látszódunk. De mindjárt megoldom. Fel van töltve. Hát tudom. Jaj. Amúgy már azt kezdtük el, hogy fejlegestek ez a vinyagó hang. Főleg úgy, hogy te hallod csak. Kapcsolj már fel a villant. És itt most a True Face-nek a végigértését csináljuk. Bocsánat, de meg kell néznem, hogy veszi a hangunkat, de veszi. Amúgy azt elmondom, hogy nem leszek itt egy mert szittem kell. Hát nem. 10 percig. Nem leszel itt? Hát nem leszek itt a végéig. Jaj! Hogy irányítsam már én ezt? De csak az elsőt. De itt mit kell csinálni? Hát meg én sem tudom. Akkor legyen ez. Akkor a zöld, azt tudja, hogy a zöld lesz. Próbáld meg a kikapcsoló gombot. Add ide. Majd én. Próbáld meg a kikapcsoló gombot. Erre nem jött eszedbe, most én jövök. Várj meg. Meghaltam, jó. Megyik meg szabad. Meghaltam, jó. Súlyá. Na. Akkor itt a kulcs. Na hoppá. Virágba. Ki tartasz? Na, csináljuk a virágra. Próbáld meg azt felfordítani. Meg visszatolzolok egy kicsit. Virág. Öljük meg pár szó magunkat. Mindig le, ez a virág? Igen. De ilyenkor nem sikítoznak a lányok, amikor le van fordítva, akkor hát mivel átfordítottad a fiú valamivel. De akkor is bennmaradnak még a lányok, ezt én csinálom. De nem jó, hogy rakod össze. Hát akkor hogy a faszomba kell összerakni? Arra. De nem össze. Nem fog sikerülni úgy, értem. Ezzel én csinálok kettőt. Nem igaz. Azok mi? Ugyan? Hát még a szétégek. Erre vele én csak a villám. Hát, jó. Nem lesz eső. Itt a hajatokkal lesz valami, úgy érzem. Hát próbáljam meg. Szép. Próbáld meg azt a mini szoknyát nekik. Lemzelték. Ja, lemzelték. Akkor így. De mi a bikának azt a hátához? Ja. Jaj, Márna! Jaj, Márna! Jaj, Márna! Nem is engedsz el, azt kattintani. Add ide! Nem adom. De szedtünk nem. Na, köszönjük meg hol kell. Amikor a... Most a varázspálcának a tetejét. Módszerem van meghalsz. Agyon vágták az autót. Várjál, ha csak az első kerék megy be. Majd annak kell felnyászolni. Ez valami furfangos lesz. Ha-ha. Nem kell színgalózni. Én pedig ezt úgy csinálom. Ügyes le. De fejének a tűnt. Most azt csinálsz, csak egy szimplán átsétál. Már ezzel játszottam egyszer. Csak egy szimplán átsétál. De. Leijjátszottuk. Nem. Tudod, mit csinálj? Nem mondd meg. Megöltem magam. Akkor most én jövök. Most halálonként kérlek. Nem. Ja, de ez mindenhogy halálos vagyok. Én tudom, hogy ezt hogy kell.
Ki kell visszelni, és ötös. Megcsinálni? Nem. Megcsinálni? Nem. Na, én a fesztot bájtások a két. Ez jó, figyeld. Először megcsinálom hibásan, pedig ezt tudom. Ez nagyon furfangos. Figyelj. De tudod, hogy kell? Hát nem így. Így. Pont nem, bazd meg! De Istenem, nincsen helyen! Tele volt mandarinnal. Megvárjál! Nincsen már. Egérmossz. Biztos. Eljön. Ó, ezt nem fogod tudni. Dehogy nem. Hát egyáltalán nem. Ha elbukod, eljövök, mert mindjárt vége a videónak, mert 10 percet bír ki. Hát hogy? Figyelj. Egyet hamisan megcsinálod, de gyorsan. Nem, csinálom, nem. Ez a zene már brutális mértékben. De ugye itt van a fel, közben meg rá kell csak kattintani. Várjál, megcsinálok még egy gyorsan. Figyelj, ezt is tudom. Na jó, gyerekek, sziasztok, én itt a kértem. És ez úgy, hogy az egy nyelv az át fog menni oda. Nem lesz annyit. Figyelj, ez nagyon vicces lesz. Gyerek, egyáltalán már! Ez olyan, hogy tudod, hogy elkezdett sokáig. Jó, ezt tudom, ezt nem fogod tudni. Mindegyiktől meghal. Ha belemegyek ebbe. Nem, akkor is meghal. Ott. Já, de sziasztok, gyerekek! Tehát még hol mész? Én sütni neked. Meg fel tudom, mit csinálni. Figyelj. Sziasztok! Ne várjál, arra szemütesen vár meg, figyelj. Ugye össze kell szedni az ilyen mosolygósokat. És ugye... Hát ezek sem szedni. De nem úgy mosolygósok, hanem ilyen. És levelfai led, és rányomsz arra, és figyelj. Sziasztok! Várjatok. Én viszont itt vagyok még. Az igen! De mi? Nem lehet átugrani, ember? Csak visszajött! Visszatértem! Figyelj, odébb vagyok. Utána felgyorsítom, hogy mivel játszunk. Hát majd a következő videóban. Hát gondoltam. De mi az anyád kínja? Hogy az uborkás apád viszlét falt fel. Átbuktad. Hát miért? Hát elmentél, hát sajnálok. Figyelj, ezt eljátsz. Várjál, de várjál, ezt. Jaj. Na dugd vissza. Nem dugom. Nem szeretek ezt. Figyelj. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, még a Trollface Quest-et